Sziasztok! Na, rendeltem egy ilyen szép készüléket magamnak, kipróbálás szempontjából. Már nekem volt Xboxom, csak sajnos annak meghalt a tápegysége. Hát mondom, már kipróbálom, hogy akkor én nem egy olyanra ruházok be, hanem egy ilyenre. Hát érdekes. Na, származási ország Kína, forgalmazó. Minden Kínából jön összességébe. Mik vannak még itt? Ez a tulajdonsága. Hát elvileg ebből ez a legerősebb, vagy most jött ki. 3-4 hónapja, ha jól tudom. Mert nézegettem róla kis videókat. Úgyhogy na nézzük meg, felbontjuk, hogy mit is tud ez. Egy kézzel. Mindjárt meg. Hát sajnálom, de most ilyen szögből kell ezt néznetek. Egyenlőre. Így. Még ott meg van sérülve. Egy kicsit megütődött. Volt mondjuk a doboz. Valójában jó lesz. Minek is ilyent vettem magamnak? Hát nem is tudom. Kipróbálás, fantázia. Ki kell próbálni. Mondjuk nagyon-nagyon régen volt már hasonlóm. Az mondjuk, hogy PSP volt. Azt nagyon élveztem. Azt a dolgot. Azt nagyon sokáig szerettem. Hát most megnézzük, hogy ezt is mennyire fogom szeretni. Mennyire jó is, vagy elő kell ráfizetni az Xbox részről. Hogy én már nem mondtam. Kicsit drágálom azt a pénzt, azt a 10 000 forintot, hogy annyit fizessek prémiumért. Az 5000 forint az olyan megfelelő volt még az, de a már 10 az már úgy szerintem az sok összességében. Na, szerencsétlenkedjünk még egy kicsit. Úgyhogy már lesz róla véleményem. Na, na, innentől átvesszük. Kézbe mit tartalmaz? Hát mint legtöbb része. Nagyon szép csomagolás van. Töltő, elvileg kapunk hozzá töltőt. Bekapcsoló új lenyomat, leolvasós. Jaj. Így. Elvileg nagyon jó fogása. Igen. Nagyon próbál. Van tényleg súlya. Hát mit tudom én, nem tudom. Elvileg ebben van a töltő. Valahol. Itt, aha. Igen, nagy teljesítményű. Most tudom, mennyit mondtak, hogy mennyi idő alatt tölti fel, 20-ról. Hát meg az adott útmutató, garancia papír, ami benne van. Nem szeretek útmutatót olvasgatni, kitapasztalni, de mindig az a legtöbbször, hogyha nem olvasom el a útmutatót, hogy mit csináljak, akkor mindig valahogy ráfázok az egészre. Valójában. Mi van? Na, hát még új, de nincs levéve róla. Még hogyha ezt visszacsomagolom, még újnak el tudom adni. Vagy már nem. Na. Jó, így egy kézzel, pedig nagy látószögű. Na hát. Nem tudom milyen az előde, az utódja, vagyis hát utódja nincsen. Inkább előtte. Hogy azok milyenek. Nekem ez lesz az első nagy. Ilyen. Tapasztalat. Azt mondja, hogy elvileg már rögtön az Xboxba fog belépni, de hogy? Na, hát nézzünk egy szép indítás. Elfogas, nem forratom el. Jó. Na jó.
összességéből. Na, hát nézzünk egy bekapcsolót, ugye? Hát meg annyi, be kell kapcsolni. Úgyhogy no, megnyomtam, hosszan kell, röviden kell. Ugye elsőnek fel kell tölteni. Aha, hát akkor erről leizőjünk, mert úgy így, hogy igen, elsőnek töltsük fel, gondolom, és utána, ha fel van csatlakoztatva, akkor kapcsoljuk be. Hát, ja. Úgyhogy még olyant. Ja, bedugtam, akkor nézzük úgy. Elvileg, vagy. Igen, elvileg oda kell bedugni. Bedugtam. Csinál esetleg valamit ilyenkor. Nem? Hát a töltést azt elkezdte. Hát nem is tudom, váljak vele. Vagy ne váljak vele. Csak elővettem ezt a szépet. Hát végül is igen, itt elmondja, milyen gomb mire való. Nagyjából. Ez meg, hogy csatlakoztatok a hálózathoz. Meg ilyen apróságok. Úgyhogy már csak az, hogy kíváncsi, meg úgy azt írja, hogy csak a saját töltőjére töltsem. De és mondjuk, hogy egy olyan helyen vagyok, hogy mit tudom én, van ilyen töltőm, akkor az is tölti. Nem károsodik esetleg. Ja, biztosítást kötöttem rá, attól függetlenül, ha valami történik, akkor ez hamarabb. Na mindegy, azért nézzük, hogy kapcsolva, ha már be van dugva. Na, nézzük. Na, azért lassan tölt. Még csak az első ilyen lassúság. Nem tudom, az előzőhez képest. Vagyis amikor nézegettem, mikor azt mondták, sokkal gyorsabb. Na. Amúgy jó fogása. Meg szép, meg minden. De hogy milyen élményt fog nekem, vagy meddig fog lekötni. Jó, még van, várjátok, még itt van valami belül is. Egy tartó. Az igazra is fejtettem. Ja, hát figyeljetek, nem. Az igaz út. Elvileg láttam olyan dolgot is róla, hogy ha egeret meg billentyűzetet kötök rá, akkor kb. Hát végül is ez olyan, mint egy mini számítógép összességében. Úgy működik, mint egy mini számítógép, vagy egy laptop. Hát addig megállítom. Mert még ez úgy látom, elég sokáig fog tartani. Na, azért csak bejött. Na, hát itt alapbeállítások vannak, gondolom. Aha. Igen. Na, ezeket én beállítom. És akkor, hát ne lehet, hogy nem. Ha képernyőolvasóval szeretné beállítani az eszközét, a Windows Control-Enter billentyűk lenyomásával kapcsolja be a narrátort. További kisegítő lehetőségek eléréséhez nyomja le a Windows O billentyűket, vagy válassza az alsó sarokban látható akadálymentes ikont. Ja, ez vicces volt. Na hát ez, na jó, menjünk tovább. Magyar. Igen, Magyarország. Vagy igen, magyar.
Hát ezt most kihagyom. Hálózathoz. Csatlakoztassuk, kell most a hálózat vajon? Na mindegy, egyelőre ennyi a videó, majd lesz róla véleményem, attól függetlenül, na hogy milyen, érdemes venni, vagy nem venni. Más szemszögből megnézzük ezeket. Na sziasztok! Ja, ha van kedved, iratkozz fel, nyomj egy lájkot, hogy a további videókat megkapd értesítésnek is. Na még egyszer, sziasztok!